Sziasztok! Ismét én vagyok, Gillinger Fábián. És nem tudom, mi történt a videóimmal. Komolyan mondom, 2 hétre le voltam tiltva a YouTube-tól. És amikor utoljára felmentem, azt látom, hogy nincsen fenn egy videóm se. Szóval ezért elnézést is kérek minden feliratkozótól, minden nézőmtől. Most elnézést, de az egyik ismerősömhöz megyek éppenséggel, és a YouTube most engedte meg megint hogy videókat töltsek fel. És lemerül a fejhallgatóm. Na, mindegy. Szóval ezért még egyszer elnézést is kérek szépen. Igen, ahogy látjátok, új a friszkom. Most már nem vagyok ilyen, hogy mondják ezt, ilyen kis csaj, de majd jól fodrás segítségével megkérdezem, hogy lehet ezt a hajat szépen vagy jól felzselézni. Na mindegy. Én arra gondoltam, hogy most kicsit komolyabb témákról fogok majd én beszélgetni, és nem lesz úgy elcsesztve, elrontva az összes videóm. Mármint az előző videómban szerintem nagyon egoista voltam, meg mi egymás. Aztán én ezen szeretnék majd így változtatni, de majd még meglátjuk, de szerintem változtatni fogok a videóimon, meg így mi egymáson. Na mindegy, örülök, hogy ismét itt lehetek a YouTube-on, és elnézést kérek szépen minden nézőmtől. Sziasztok!